Az ABC előtt dekolok este, taxisok dudálnak, balra nézek, faszopók kiabálnak, a kocsik állnak felébe, az út közepén kinyúlva. Lehet meghalt a fasz, biztos ma nyugdíjnak volt. Nem ma van, láttam, józan a mutered. Honnan az anyádból tudnád, mikor van a te fatered? Elitta az agyát még a nyugdíjas évek előtt. Na, inkább mint cipőcipészként vegyem legynéd. Hallott faszfej, attól még, hogy a te pénzeden iszok, nehogy a szívem borítalak meg, ha a szöveg túl sok. Gyerekkori barát voltál, érted, sokat sírtam. Én nem akartam megbaszni az anyádat, de nem bírtam nézni, ahogy éheztek. Tudom, ez tőlem nem szép, de megszokásból nem akart pénzt elfogadni. Másképp ne borulj ki, tudom, neked mindened a család. Kihúzom a beled a faszomra, húzom s megbaszom vele anyád. A sok nyomorult polgármester a helyet, hogy parkokat újít fel és padokat festet. A szót igen, de a figyelmet nem tudja elterelni. Minden kurva utcára korlátot kéne szerelni. Az egyedüli esély, hogy javuljon a városkép, hogyha hazafelé nem a földön fetreng a nép. Mindenki részegen dőlöngél a kocsmából, így nézett ki egy képes nap a Szováda utcáról. Szóval ott tartottam, hogy ott dekolvezzel a barommal, rádöbbentem, hogy az élet józanul is jó szar. Eljött az este, bezárt az úgynevezett óvoda. A gyengébb idegzetűek, ne nézzenek oda. Ez lenne a jövő, kérdezed magadtól, a faszot ele. Az öregek a kocsmából dölöngélnek hazafele. Az egyik az út közepén csattan, a másik a bokorba, a harmadik, aki amúgy egyszerre két bankóba kapaszkodik általában. Ezúttal a sárba betört fejjel fekszik, elnyúlva egy vértócsába, szerencsétlen fizetett. Párkölt a kocsmába, azt hitte Hollywoodban él, nem Romániában. Persze, hogy a fiúk odakint már alig várták, kirúgták a mankóját, s az aprójától megcsinálták. Nincs intér a kóborkutyát, úgy vitte el a mentő. Az ország maga az édek, a nép benne a fer. A sok nyomorult polgármester a helyet, hogy parkokat újít fel és padokat festet. A szót igen, de a figyelmet nem tudja elterelni. Minden kurva utcára korlátot kéne szerelni. Az egyedüli esély, hogy javuljon a városkép, hogyha hazafelé nem a földön fetreng a nép. Mindenki részegen dőlöngél a kocsmából, így néznek ki egy képes nap a Szováda utcáról. Holnap meló, ha belegondolok, hogy jön a reggel, úgy érzem magamat, akár terhet terkel. Mellém parkol egy lány, akiből rivant lett, aki pár éve még a zoknit gyűrte be tampon helyett. Hogy ítélhetném el, hiszen ez Szodoma. Ha nő lennék valahogy, én is összeszoknék egy kocsira. Persze te más vagy, mert te nem szopod a faszt. Ez röhely olyan, mint a Dacia-n riasztom. A Szovátán dekkolva a jó nőket nézem, agyonbasznám őket, de nincsen nekem annyi pénzem. Milyen pénz az 50 euró? Fizettem én. Úgy értem, utána a kezelésekre, te kretén. A mentosz nélkül szopott le, és hű, de csíp, tök mindegy, hogy mennyire volt. Ocsmány vagy szív, bánatomba segre ülök, csak a szesz és a goncsokit. Sok üveg lemegy még, mire kiengedik csokit. Egészségedet. A sok nyomorult polgármester a helyet, hogy parkokat újít fel és padokat festet. A szót igen, de a figyelmet nem tudja elterelni. Minden kurva utcára korlátot kéne szerelni. Az egyedüli esély, hogy javuljon a városkép, hogyha hazafelé nem a földön fetreng a nép. Mindenki részegen dőlöngél a kocsmából, így néznek ki egy képes nap a Szováda utcáról. Nyeltelő, adrenalin nagy tele az erem, miközben menekülök az alufejű szekerem. A hangerőt feltekerem, gangster vagyok, nincs párda, rendőr ordítva, teker utána matohánon. Ha ez bejön, frate mamszkod, több gond nincs, enyém soci, orosz merci. Figyelem a graffitiket, ez ösztönöz, C-O-P-E-A-A-L-E. Gyerek fogok, és gumi nélkül mosolyogva tekeri a felnén a bicikliét, mindennek fosva, kíváncsi vagyok 50-nek. Lyukas a kafogai, én mondom az